a videóba a 2026-os albumot fogom bemutatni nektek. Nézzük is meg! Itt is van az első oldal. Invisible, Top Master és mégis Top Master, ugye 23-as, 24-es. Meg szerintem ezek jól néznek. Itt vannak a Limited Edition Premium Gold és a sima Limited Edition 26-os, 25-os, 24-es. Szerintem nagyon jól néz. Szóval, itt vannak a Limited Edition coinok és a Master Classok. Szerintem ez az oldal is jól néz. Nos, itt vannak a Titan, Legend és a Top Master Invisible-ök. Szerintem ezek az oldalok is jól néznek ki. Itt vannak a Double Try kártyák. Szerintem ez a két oldal is nagyon jól néz ki. Itt vannak a Flout kártyák és a Risk kártyák. Itt vannak az LDS kártyák, meg a Time Match kártyák. Szerintem ezek is jól néznek ki. Itt a kövi oldal, ez is egy értékes oldal, meg gyönyörű, szerintem ez is jól néz ki. Itt van a kapus gyűjteményem. Ezeket muszáj gyűjtenem, mert nekem nagyon tetszenek. Szóval szerintem ez is jól néznek. Itt vannak ezek a kártyák. Hát ezek ugye nem annyira értékesek, de szerintem nagyon jól néznek ki. Szóval, hát úgymond tök jól néznek ki. Na. Szóval. Itt van ez az oldal is. Hát ugyanaz a kártya, nem is olyan értékesek, csak gyűjtöm, mert szerintem tisztára jól néznek ki. Jó, és ugye itt a következő oldal, most ugye összevágom, de szerintem ez az oldal is jól néz ki. Szerintem ugye ugyanazok a kártyák, nem ugyanazok, csak ugyanaz a fajta, de szerintem jól néznek ki, azért gyűjtöm. Itt vannak a Master Classok, szerintem ez az oldal nagyon jól néz ki, Messi, és itt van Diego Jota, ugye meghalt, emlékétet csináltam neki. Na sziasztok srácok, ugye ennyit akartam ma ebbe a videóba, remélem tetszett nektek, és ha tetszett, csapacsossatok egy lájkot, egy feliratkozást. Ha ilyen videó kell, akkor írjátok le kommentbe. Sziasztok! Sziasztok!